Írások égnek némán, mágián hal meg az értelem, ezt a hajnalt sose feledem. Mikor megborzult az a szél, most nincsen más, csak a csend van. Darázs derekú felhőkből, lassú eső hull, ez a szerelem véget ér. Hű! Romkocsma, tehát magyarázzam el? Hát ez... Ez egy nagyon magyar dolog. Nekem egy ilyen illat jut eszembe, valahol az illat és a szak között félúton. Buli! Fullputtó, magyar valóság. Hömpölygő tömeg. A szomszédság meg a kerület kicsit összehúzza a szemöldökét. Úgy kezdődött, hogy nincs koncepció, aztán az lett a koncepció, hogy ne legyen koncepció. A kupleráj az már direkt van. Az a hely, amit nem újítunk föl, megőrizzük az autentikusságát, ezt erősítjük tovább, és hozunk létre egy szórakozó helyet. Kibelezett lakóház, ami partikra lett átalakítva. Azzal főzünk, ami van. És az ott maradt régi bútorokból rendezték be. Én nem is értettem először, hogy ez micsoda. És aztán már elkezdtem magam nem jól érezni azokon a helyeken, ahol új bútorok voltak. Mondhatom volna, hogy reggel óta hozzuk, cipeljük be a szemetet, a téglákat, meg ezeket kerestük, ezeket a bőrfoteleket. Nekem inkább a hovatartozást jelenti. De különben jó háttér, vagy jól néz ki. Egy szedett-vedett teret jelent, ahol emberek találkoznak. Lejárni olyan helyekre, ahol a hasonló fazonok lesznek, mint én, akikkel tudok eszmét cserélni, beszélgetni az Iggy Popról. Kulturális olvasztó tégely. A Kádár rendszer romjai nélkül a tárgyi kultúráját tekintve és az eszmélyiséget tekintve is. Ha találkozni akarsz kortárs alkotókkal, akkor menj el egy romkocsmába, és biztos, hogy valakivel össze fogsz futni. 90-es évek. Véget ért a hidegháború, túl voltunk a rendszerváltáson, és a vadkapitalizmus szépségét élvezhettük. Nyakunkba szakadt a szabadság. Tordján Jóska a parlamentben, meg az uborkába, Lagzi Lajcsi pedig a Dáridóba. De mi inkább a nyugati popkultúrával foglalkoztunk, nem velük. Euforikus időszak volt. Aerosmith és a Rolling Stones koncert a stadionban, ponyvaregény a Graffiti moziba, a köztévé leadta a Twin Peaks-t, de már a nyugati tévécsatornákat is nézhettük. A szombatesti bulikra az MTV slágerlistájával hangolódtunk, aztán Nirvánára, Lenny Kravitzre, Prodigyre buliztunk, Whitney Houstonra lassúztunk. Engem ekkor már beszippantott a színház, de esténként azért néha, vagy hát nem néha, mert mindig belevetettük magunkat az éjszakába. Bár a bulizás teljesen máshogy zajlott, mint ma. Nem tudtam ráírni a haverokra, hogy tali a Deákon, mert még senkinek nem volt mobilja, kicsit bonyolultabb volt a helyzet, és hogyha otthon maradtál egyedül, és nem csörgött a vonalas, akkor ennyi, otthon maradtál bőgni, nem tudtad, hol vannak a többiek. Na! Nagyobb koncertek továbbra is a jó öreg Pecsában voltak, az Almási tér is lépést tartott a változásokkal, de ha egy vadabb bulira vágytál, továbbra is ott volt a Fekete lyuk. Igazán menők, viszont az egymás után nyíló új belvárosi klubok voltak, főleg a rockdiszkók és rockkocsmák, mint a VNDiák, a Vigvam, a Rigoletto, a Rokoko vagy a Total Car és a Tüzes víz. Az Old School FMK helyén megnyílt a Made in. Az E-klub is klassz volt a Népligetbe, de oda sokat kellett BKV-zni. Szuper jó táncos egyetemi klub volt a Közgázpince is, és a Morizonsban meg a Bánhofban is őrületes táncos bulik voltak. Én imádtam a Libellát, meg a Nincs Pardont, de szívesen beültünk a Múzeum Presszóba is. És a legendás Tilos az Á, az egésznek a kiinduló pontja, kulthelyek királya volt. Egyedül járok, és nem messzire, de ez még nem baj. Ugye ott volt a pult. Igen. Itt nem a sarkon, itt a falnál, igen. Mert itt volt a galéria. Gyerké volt. Gyakorlatilag egy fölmenő galéria, így van. Alig volt ülőhely, általában álltak az emberek. Számomra biztos az volt, hogy az élő koncert az úgy néz ki, hogy vagyunk 100
80-an lent, levegőt nem lehet kapni a füsttől. Teljesen véletlenszerű volt. Moziba mentünk, beültünk előtte egy sörre. Én még akkor is itt voltam, amikor előtte a Bakonyi étterem volt. Itt volt állítólag a legjobb bakonyi gombapörkölt galuskával. Beszélgettünk a pincérhölgyekkel, kiderült, hogy azt a helyet ki lehet bérelni. Összekacsintottunk a barátommal, hogy ez bennünket érdekel. Másfél hónap elteltével már ki is nyitottunk. Hát ott még volt egy ilyen TV keretszerűség, hogyha onnan nézted a Jean-Michel verét, mert akkor még a Földön is futott a perspektívikus vonalak, akkor onnan állt egy 3-dimenziós képpélyegybe ez az egész. Történelem angol szakon végeztem az ELTén, és amikor azt befejeztem, akkor sem igazán tudtam, hogy mi lesz belőlem, így aztán kocsmáros lettem. Ment a műsor, egyfajtában pörögtünk, viccelődtünk, megálltunk, volt egy stop táblánk hátul a raktárba, kiraktuk ide a pultra, rengetegen álltak és fogtak, és akkor na most a pultosok isznak, megcsináltak koktélt, vagy amit éppen ittunk, megittuk, és ment tovább, elvettük a stop táblát, és aztán megértették, megvárták, végignézték a kis szeánszunkat. Volt 3 perc, hogy gyerekek, hadd ígyunk mi is, hát ne csak vége meló legyen. Tényleg igényeltük a jó, hideg sört, a forró kávét, ami mondjuk a 80-as évek posványos magyar vendéglátókultúrájára nem feltétlenül volt jellemző. Úgy éreztük, hogy bár nem szakmánk, de igényünk van rá, hogy egy ilyen dolgot jól csináljunk, és a magunk kultúráját, vagy azt, amit mi egyetemi klubokban megélünk, megtapasztalunk mondjuk zenében, azt miért is ne lehetne vállalkozásszerűen berántani a mi kis helyünkre. Volt egy pince, egyből az első pillanatban adta magát, hogy akkor mondjuk zenekarokat tudjunk fölléptetni. Ötkor végeztünk, még utána folytattuk, leúztuk a rót, hátramentünk a raktárba még egy rekesz sörért, ami már free volt, és azt néztük, ahogy mondjuk Sebestyén Márta elkezd népdalokat énekelni, mert itt volt az egész muzsikás. És akkor elkezdtek bazseválni itt. Tényleg mindenki ott volt, aki számít. Színház, performance, kiállítás, felolvasó estek, irodalmi estek is, de azért alapvetően zene. Volt olyan, ami nálunk született egyébként, a Kollár Klemenc Lacinak az egyik első zenekara, az Andersen. Kőbányán próbáltuk hétköznap, minden próba után beültünk egy csodának számító Mercedes taxiba, behajóztunk a Tilosba, és mindenképpen ott így meg kellett csendesednünk. Hétvégén pedig felpörögni mentünk a Tilosba, és játszani. Quimby is első koncertjeit a Tilos az Ában adta, tényleg rendszeresen visszatérő vendég volt nálunk, Kispál és a Borz. Amikor először például a Kispált láttam, akkor szerintem július közepe volt, és alig voltak rajta. Meg is hívtuk egy sörre őket. Egy fillér támogatás nélkül nagyon szép kis keresztmetszetét lehetett megmutatni az akkori fiatalos magyar kulturális underground szénának. Tényleg mint egy nagy család, képzőművészek, zenészek, színészek, tök jó volt, más volt az egész. Ha feljelentettek. Olyan, amikor filmben megcsinálod, és azt mondod, hogy ez ilyen nincs, ez nem lehet. Mert a Tilos az Ában, ami megtörtént, az egy film volt, egy végig pörgő mozi. A Tilos az A 89-90 fordulóján egy tájfun volt. Iszonyatosan erőteljesen belehasította a budapesti, alapvetően egyébként egy ilyen sznob értelmiségi bagázs életébe. Nagyon fontos kulturális origója volt a városnak abban az időben. Nekünk, akik részt vettünk benne, nagyon fontos meghatározó része volt az életünknek, nekem mindenféleképpen. Olyan, mint egy hollywoodi sikertörténet. Annak köszönhető az egész, hogy színész lettem, itt dolgoztam a pultba, és itt, ahol most te állsz, megállt egy rendező, azt mondta, hogy Győző, én ez is ez vagyok, nem akarsz egy színdarabba inkább az energiáidat átmenteni. Napra pontosan 6 évig élt, 89. december 31-én nyitottunk, és 6 évvel később szilveszter estéjén zártunk. Azt hittük, hogy majd kinyit, meg a baba elintézi. Egyszer csak aztán tudatosult, hogy ez nem lesz. Fiatalságom mindig zajlott. De akkor is hiányzott, mikor nem jöttem ide este. Akkor mennyire hiányzott, amikor egyszer csak már nem volt egyáltalán. A legfontosabb szó, amivel egy Tilos az A jellemezhető, sokan a szabadságot mondják, én azt mondom, hogy a nyitottság. Én már nem élnék, ha ezt sokkal tovább csináltam volna. Szép rá visszaemlékezni, de ennek akkor 96-ban vége is szakadt.
divatra is hatottak a nyugati trendek, mindenki merészebben öltözködött és kereste a saját stílusát. Szubkultúrák, főleg a punkok és a metálosok a fekete lyukba, a módosok a pecsába, vagy a rockerek a totálkárban és a riff-röffben. Megpróbálok felsorolni 5-öt, ami M betűvel kezdődik, és nagyon szerettem. Műszi, Mumus, Merlin, Mixárt, Mono. Ilyen szimplás voltam mindig is. Nagyon nehezen mentem onnan ki. Kultiplex. Bocsánat. Az nem M betű. Kultiplex. Az ős színplakert. Zöld párdon. Ráckert, romkert. Almási tér. Mumus, ellátóház. Úrimuri, rácskert. Kőleves. Mika? Ellátókert. Instant, tütütangó. Szimpla, szóda. Szerettem a kisüzemet, meg az úrimurit. Hollóudvar. Tütütangó. West-Balkánt kihagytam. Mi volt még? Segítsetek. Ráckert, romkert, West-Balkán, szimpla, szóda. Mi van a Klauzár téren? Sark. Kisüzem, fogasház. Olyan régen voltak. Kiadó, az ellátó, kisüzem. Ráckert. És... Mindenképpen a Ráckert. És még oly sok helység. Nekem az alapromkocsmám, az a valaha volt Ráckert volt. Az eredeti szakmám az könyvkötő. A vendéglátásban ugye sokáig csak a másik oldalon voltam, tehát mint fogyasztó. Teljesen amatőrként kerültünk bele ebbe az őrületbe. 2000 az ár. Ez jósült el, én onnan 1992-ben kiszálltam. 95 márciusában megnyitottam a Libellát, 98-ban meg kinyílt a Ráckert. De gyerekkoromban elég sokat ilyen színházi műfajokban töltött, és teljesen az a feeling volt, mármint egy a közösség is, meg az egész. Tudom, hogy ott minden este találkoztam olyan emberrel, akivel nagyon jó volt találkozni. Üzleti terv, szerintem ez nem volt. A szocialista vendéglátás azért, hogy is mondjam, elég sok hiánnyal küzdött. Nem tudtuk, hogy mit akarunk csinálni, csak azt, hogy mit nem. Hát én, figyelj, majd ha mindjárt vagy a zúgást a fiatal ember, akkor elmesélem. De egyébként a biznisz az biznisz, tehát menni kell tovább, érted, mert vannak a vendégek, akik kávét akarnak inni. Ez a Laci bácsi, az én apukámnak a bátyja. Ő volt a nagyvilági csávó, akit mindent intézett. És én ott voltam azon a történelminek nevezhető beszélgetésen, ahol éppen jött az aktuális EB, és akkor azt mondta Laci, figyelj ide, bandikám, fogod, kiteszel egy vetítővásznat, nyomod a meccseket, jönnek, nézik, és Bandi mondja, hogy Laci, hát gondolod, hogy el fognak meccset jönni, nézni teraszra? Jó, próbáljuk ki. A kerítéseken is ültek az emberek, nem csak a fő nagy meccseken, hanem az minden meccsen. Ami még szuperebb volt emlékeim szerint, azok nem is ezek a nagyon megtelt, zsúfolt szombatesték és péntekesték, hanem ezek a délutánok, amikor még világos volt, az egésznek volt valami bemelegítő hangulata, jöttek az emberek, még nem volt annyi részeg ember, tehát még lehetett ott nagyjából beszélgetni is. Az valahogy így nagyon megmaradt bennem, hogy olyan szívesen átjártam mondjuk oda egy laza fröccsöt meginni, így 6 óra felett. Én úgy inspirálódtam, hogy ez már lehet egy pálya, vagy egy lehetséges pálya, amit a Ráckertben láttam. Hát azt is én vezettem. Igen, tudom. Még a Zöldpadon nem volt meccsnézés, ott nem. De egy inspiráció volt a Ráckert, hogy szabadtéren lehet vendéglátót csinálni, tehát nem egy kerthegység, hanem hogy a pult is ott van, meg az egész létezés, ez hihetetlen volt. Az egy fájdalmas nap volt, amikor a búcsú bulinak megcsináltuk, és másnap már jöttek és ledózerolták a kerítést, meg mindent a Ráckert. Már csak azért is egy fájdalmas pont, mert most megcsinálták a fürdőt, amit 10-20 éve ott állt kihasználatlanul és lakatlanul. Modern buli negyednek a történetét azt nagyjából a 2000-es évektől érdemes úgy vizsgálni, és a kontextusát is, mivel a 2000-es években még teljesen másként nézett ki az éjszakai, meg a kulturális élet Budapesten. A 7, a 6, akár a 8-9-nek a belső részei is egy ilyen kicsit elhanyagolt, ilyen kicsit kilátástalan helyzetben voltak. Különösen a 7. kerületre igaz ez, ahol rengeteg foghítelek, üresen álló ingatlan és más hasonló épület volt, amikkel nem tudtak mit kezdeni.
A belvárosban gombamód szaporodtak az új szórakozóhelyek, de a ma már buli negyedként ismert belső Erzsébet város a zavaros ingatlanügyek miatt lepusztult, romos, kietlen környék volt abban az időben. Nappal sem volt bizalomgerjesztő, éjjel meg aztán pláne nem. De ekkor jött a fordulat. Pár környékbeli srác hirtelen úgy érezte, hogy túl sokan vannak már a házi bulikban. Man Dániel vagyok, magyar-angol drámaszakos tanár, és a Grund az én hazám. Kauteszki Dávid vagyok, a vendéglátó főiskolára jártam, dolgoztam a Szódába, a Szódaudvarokba, Korvintetőn, Grandióba, Pepita Ofélia, és természetesen a Gettó Gulyás a mai napig. Bankvákos vagyok. Egyáltalán nem a vendéglátással kezdtem. Apám, mivel géplakatos, szerkezet lakatos, ezért gondoltam, hogy abba az irányból elmegyek. Gödörklub. Azt ugye 10 évig csináltam egészen a zárásáig, és akkor keresett meg a Györkefalvi Péter, hogy mi lenne, hogyha beszállnék az Instantba. Köszönöm szépen. Páfi András vagyok. Az eredeti hivatásom fényképész. A Zsák utca, Zöldpardon, Korvintető, Budapest Park és Bánya. Tóth Imre vagyok, kulturális antropológus a végzettségem, legismertebb helyem az Élesztőház. Eleki Mola vagyok, a bölcsészkaron végeztem angol-francia szakon, kőleves vendéglőt és a Mikati Vadarmilatot nyitottuk meg. Idegenforgalmat tanultam, aztán közgazdaságtant, kereskedelemben dolgoztam a vendéglátás előtt. Fogasház volt 2008-2009-ben. Szűcs Péter, Szepe, pénzügyi informatika szakközgazdász, Cappa Café, Fiktív Pub, Szabadazá, Kisá, Krakentown, Brewdog Budapest, Madhouse. Gyűre Judit vagyok, Judy néven ismer mindenki. Engem oda hívtak az ellátóba még annó 16 évvel ezelőtt. Gondoltam, lemegyek, megnézem, közel van. Aztán ott maradtam. Kovács Péter vagyok, Pedro. Miskolcra jártam jogi egyetemre, de sose fejeztem be. Kuplung, Hableány, Patent, Barladino. Popovics Dávid vagyok. Végzettségemet tekintve designer, politikai menedzser, fotós. Én lefotózok titeket menet közben. Marha jól néztek ki. Imádom a mostani báromat, a nyulat. Her Majesty the Rabbit. Lugosi Attila vagyok. Gépész vagyok eredetileg, és a krimót tolom. Neumann Alex vagyok, politológiát és jogot hallgattam, és az én helyem az Úri-Muri. Csomó ember észrevette azt, hogy 7. kerület mégiscsak benn van a városba, és ha már ennyi üresen álló foghítelek meg épület van, akkor mi a francérben lehetne itt mondjuk nyitni egy kocsmát? Nem... Bandi! Majd ha jössz vissza, elől menjél, jó? Csak... Hát azon a lépcsőházon. Jó, kösz. Hadvezér szerettem volna lenni, aztán egy időben juhász. Ábel ennek a szénának a messzie. Olyan, mint egy pezsgőtabletta az állóvízben. Mindig odaállt, és mindig tette a dolgát, és mindig ott volt ebben. Kiemelkedő szereplője ennek a munkának. Nagyon nagy dolgot hoztak itt létre Budapesten, vagy Magyarországon, vagy akár a világon. Azért, mert neki azon a 2 méter 40 centén 2019-ben 2 millió ember lépett be. Ettől valószínűleg minden normális ember már valami fajta istenségnek képzelni magát. Az Ábel meg egy ilyen... Figyelj! Ábelék ügyesen nyomják. Kitartóak, konzekvensek. Meghatározó egyénisége ennek a korszaknak. Az alapokat azt mindenképpen az Ábelék rakták le a Szimplával. A Szimpla az a teremtő, az az első. Zsendovics Ábel vagyok, kerületi kötődés, hogy a Dohány utcába jártam általános iskolában, 1, 2, 3, 7, 8 osztályt, és jelenleg a Szimplakertet csinálom többek között, de leginkább csak azt. Meg ez az úttörő szerep, hogy valakinek kell elsőnek lenni, és bemenni egy bizonyos ajtón, vagy rányitnia. Tehát ez történt meg lényegében. Hopp. Most nem emlékszem hányan, de 3-an, 4-en, 5-en, 6-an ültünk a nappalimba, és megjött a következő haver vagy havercsaj, akinek már nem volt se söre, azt hiszem, a hűtőbe, se helye, hogy leüljön. És akkor így félrészegen, félnevetgélve kitaláltuk, hogy akkor kéne egy nagyobb nappali, úgyhogy csináljunk egy helyet.
Jóan, megyünk egy kört? Hát szerintem. 8. kerületben akkor még nem szívesen mentek az emberek. A 7. már ilyen kedves volt, biztonságos, de még mindig nagyon elhanyagolt, elhagyatott és olcsó. Meg szerintem volt egy jó korrupt önkormányzat, és az biztos dobott rajta. A visszatérő eleme romkocs megnyitásának, hogy ezek általában baráti társaságból nőnek ki. Jól esik visszahallani, hogy fontos lenyomata volt a Tilos-Ozárnak a később alakult helyeknek, kezdeményezések életében. Haverjainkkal parkettáztunk, és fűrészeltünk, és csiszoltunk. Kölcsönt is többnyire tőlük kaptunk a helyre. A Zsák utca volt az, ami abszolút egy ilyen kaláka volt, az egész baráti körünk részt vett ebben. Közösségi mókakacagás volt. Amikor ott tanultam meg burkolni. Nagyon sok későbbi vendég részt vett aktívan az építésében. Én még dolgoztam egy vendéglátóján, onnan a fizetésemet az ötletbarkácsboltba költöttem el deszkára, festékre, csavarokra. Egyedül nem tudtam volna megcsinálni, hihetetlen sokan raktak bele energiát, munkát. Együtt építettük a két kezünkkel. Hát az utolsó napok elég kaotikusra sikeredtek. Ópiumhoz álmokat, Tulajdonos társaim még vakolták, festették a galériát. lepke szárnyú déli bár, Pultosok akkor tanultak meg sörcsapolni, anyám közben folyamatosan felmosott. minden egyes pillanat. De eljött a nagy nap, 2001. október 5-én a hivatal kiállította a működési engedélyünket. Este beugrottunk a mélyvízbe, és megnyitott a színplat. A boldogság ágyra jár. De csak akkor kezdődött a tánc.